Na, Alihó, sziasztok, Babics Laci vagyok, és ez egy nagyon-nagyon gyors kis rövid évvégi videóm, amivel igazából szeretem volna köszönni mindenkinek azt, hogy nézett, mondjuk olyan sok mindent nem volt nézni, de igen, és ugye ez az év utolsó videója, és a lényeg a következő, hogy végig akartam menni igazából, hogy nagyon sok mindent vettem ebbe az évben, nagyon sok mindent csináltam ebbe az évben, és végig akartam menni igazából, hogy mik azok a dolgok, amiket megvettem és használok, mint eszközpark jelleggel. Mert van pár dolog, amit megvettem, és nem csináltam róla videót, mert annyira természetesen jött az, hogy megvettem, király, ez működik, és kész, és azóta a táskámban rohad. És eszembe se jutott, hogy csináljak róla videót, és igazából gondoltam, hogy beszélgetek ezekről egy kicsit, hogy mi van itthon, mivel dolgozok, és akkor utána, hogyha valamiről van igény, hogy csináljak egy videót, akkor nagyon szívesen csinálok róla egy videót. Mert hogy attól függetlenül nekem van egy főállásom, Craft Rental kameraraktár, nagyon szeretem, imádom, köszönöm mindent nekik. Attól függetlenül ugyanúgy eljárok néha videózni, ugyanúgy eljárok dolgozni, meg nyilván a YouTube videókat is csinálom. Na de, mi van itthon? Hát elsősorban ugye van nekem egy csodálatos A-kamerám, amit igazából legtöbbet használnak, az a legmindenebb kamera, ami mindenre is jó. Megjön itt a hajam, de a héten fogom levágatni, amúgy most december 14-én van, a héten megyek fodrászhoz és le fogom vágatni a picsába, és addig még szenvednem kell vele. Szóval, A-kamera. A-kamera, Canon C300 Mark III. Imádom, szeretem, a legjobb vásárlásom volt. C300 Mark III, egy Arri topplate-tel, és egy Cineworker-es, Nohuk, akárhogy is akarjuk nevezni, egy Boris-féle ilyen CCH4 style hexkites top handle-nel. Imádom, szeretem, lehet még venni fogok még egy másik ilyen top handle szettet a másik kamerámhoz. A legjobb dolog a világon, ami csak létezik. Van itt egy Nici Vlog plate, és Vlogkkal megyünk. Igen, a monitor az új, ez egy Feelworld F5 Pro V4, ez HDMI, és igen, itt SDI kábel van, még nem kábeleztem át, ez relatív egy friss vásárlás. Miért relatív friss vásárlás? Nagyon egyszerű, két monitorom van, most már, egy monitorom volt eddig, ami egy 7 incses monitor, amire én húztam élességet. És általában mindig kellett egy másik kamera, a kamerára mindig kellett egy monitor, hogyha mondjuk nem én dolgozok operatőrként, hanem én fókuszpullerként dolgozok, és az operatőrnek kell egy monitor, akkor kell egy olyan monitor, amivel én szeretek dolgozni, ami kicsi és könnyű, meg azért is nagyon-nagyon jó, mert hogyha én operatőrködök, és nem akarok egy nagy 7 szolos monitort felrakni, kis, könnyű, 5 szolos monitor, komponálni egyéb ilyesmikre. Jó? Valamint van rajta egy APA MPF plate, úgyhogy a DJI SDR transmission-t azt fel lehet rá tenni simán. És ez így tök jó rendező monitornak, akárminek tök jól lehet használni. Van mellett nekem egy B kamerám, ami Red Scarlet W, a ládájában rohad most jelen pillanatban, úgyhogy ezt most nem szedném ki. Mert hogy különleges esemény, ez egyik kamera se, és két kamerám van. Nem vettem új kamerát, és igen, tarháltam egy kamerát a munkahelyemről, amiről lehet, hogy nem tudnak, de ki van írva a nevemre. A Relax a Classic. Yeah. Big up, 2K, Arilog C, ProRes 4444. És pont egy ilyen videóra lövöm el. De vissza kell vinnem, és nem volt kedvem most nagyon máshoz. Úgyhogy, ja, Alexa Classic. Nem az enyém, nagyon örülnék, ha az enyém lenne. De nem az enyém, majd egyszer. Ugye a B kamera Red Scarlet W, szeretem, imádom, jó kamera, macerás, sokat eszik, hiszt is, Redből van. Nem véletlen az a B kamera, attól függetlenül jobb képe van, mint ennek. Optikák. Hát igen. Ez egy Blazar Remus 35 mm T1.6, ami jelen pillanatban még nem az enyém. Meg fogom vásárolni, csak még Králik Danival nem beszéltük meg az anyagi hátterét ennek a dolognak, hogy mi fér koszten. Úgyhogy ez jelen pillanatban a Králik Dani. Köszi, Dani. Ezen kívül a standard optikáim vannak meg, ugye a 18-35-50-100 Sigma ártok, Canon F bajonettel, azokat használom, ezen kívül van még egy 18-as Red Pro,
van egy 18-as Red Pro nagy vonalakban ennyi, szóval, hogy az nem sok említést ér. Meg nyilván a random fasságok még megvannak az M42-es korszakból, de azokat így. Itt vannak mögöttem a polcon, de ennyi. És hát ugye a fényképezőgépem, ugye, mert hogy nekem az eredeti szakmám fotós, én fotográfus vagyok, a hegesztő és a szoftverfejlesztő mellett. Szóval, hogy ja, amúgy nagyon-nagyon remélem, hogy ennek a videónak lesz hangja. Mert hogyha nem lesz hangja, én olyan kurva mérges leszek a bolyára, hogy nem igaz, sőt, én elindítok még egy rögzítést, nem érdekel. Mert hogy nyilván Babics Laci és a hülye ötletei, igen, mert hogy Babics Laci és a hülye ötletei, hogy egy Alexa klasszikkal vegyük fel, amin nincs rendes XLR port, nem. 5 pin XLR van, mármint hogy nyilván az egy stereo XLR lenne, és ahhoz kell egy kifejtő kábel, amit csinál két normál 3 pin mono XLR, de nem, nyilván nincs ilyen kábel az idióta gyökérnek, nekem. Nyilván tudom kinek van, és nem kértem el Szemerei Bencétől. Nem hoztam a munkahelyemről, nem. Nem, hanem külső hangot veszünk fel, és majd szinkronizálunk. Nyilván. Mindegy. Szóval fényképezőgépem nincs. Fényképezőgép nélküli fotós, igen, ez tök jól hangzik. Ha fotózni kell, akkor általában nekem van erre egy nagyon-nagyon jó megoldásom. Fel szoktam hívni a tripontot, hogy az R6-otok szabad, akkor foglaljatok már be nekem, puszi. Ez a leges legkirályabb dolog az egészben, hogy újra szeretjük egymásnak tripontolni, eddig is szeretem őket, csak ők egy ideig utáltak engem. Hogyha kéletlen kell egy fényképezőgép, akkor tudok egy R6-ot tarálni. Nem az, a Schottner Olivért nagyon-nagyon szeretem, a Carnival Rantát is nagyon-nagyon szeretem, és nagyon jó fényképezőgépeik lennének, csak nincsenek. Egyikőjüknek egy R7 van, R7, R8, borzalmas. A másikőjüknek egy R-ük van, borzalmas. És az R6 az meg egy jó váz. És köszönöm szépen a tripontnak, hogy engedik, hogy garázdálkodjak. Szóval a fényképezőgépen nincsen, Canon R6-ot szoktam tarhálni. A triponttól vagy R5 már, ami van. Canon. Háztartás lettünk. Statív. Hát igen. Jelen pillanatban nem sokára lesz 2 statívom, mert bizniszeltem már egyet, de majd lássuk. Boris, mi ez a statívommal? Szóval, ez kérlek szép, meg kell néznem mi ez, mert hogy ez egy Small Rig, de nem ez a leggagyibb Small Rig, nem az AD50, hanem a Heavy Duty Carbon Fiber, igen, Small Rig Heavy Duty Carbon Fiber Tripod 3989. Tök király statív, annyi az egyetlen problémája. Ugye 75 mm-es ból, meg egy lábnyitó van rajta, és azzal lehet állítani az egész magasságát, nagyon király. Annyi az egyetlen probléma van vele, hogy az alsó terpesz az nagyon pici, úgyhogy ha a rendes kamerát, Alexa Classic, laza 8 kilójával optikástól, akkor az fixen kinyitva kell hagyni, szóval, hogy az nem. De ezen kívül nem sokára jön még egy másik statív, amit bizniszeltem egy ismerőssel, majd lássuk. Gimbal. Hát igen, mögöttem látszódik azért, hogy itt van egy... Ott van egy Zhiyun Crane 3S, amit teljes szívemből gyűlölök, nem az enyém, egy ismerősé, csak itt van nálam, hogy vigyázzak rá, meg hogy használjam, nem használom, egy borzalmasan szar gimbal. Nem azért, mert nem bír el semmit, mert nagyon-nagyon mindent elbír, szóval bármit. Én erre a gimbalra ráraktam egy Alexa 35-öt aksival, és mellé felraktam, és egy Kova anamorf optikával. Elbírta, ki lehetett balanszolni, és elfért. Szóval, hogy
Ja, nagyon sok mindent bír, viszont borzalmas használni, mert az a szoftver az nagyon-nagyon szar. Bármit akarsz állítani rajta, halál. Úgyhogy én nem ezt a gimbalt használom, hanem a mellette lévő gimbalnak a nagy testvérét, mert hogy ez egy Movi M10, azt a gimbalt nem használom, az dekor végül is, hogy nézzük, mert a, a roll axis az nem az igazi benne, hanem ennek a nagy tesója, az a másik szobában van egy rohadt nagy pelibe, az pedig egy M15, és azt nagyon-nagyon szeretem, nagyon-nagyon király. Slider. Van sliderem, a Bor Brothers és Borzoléktól tarhált nagyon király sliderem van. Majd egyszer arról csinálnak egy videót, az viszont tényleg egy király slider. Az ilyen tekergetős, meg a nyemkínja, manuális slider, nagyon király. Drón. Hát igen, a repülő lófaszokról is beszélünk már egy kicsit. Ugye Matrice, de jó lenne. Inspire 2 van még mindig, valamint az S1000 ott van kamerán kívül. Az készül, csak be kellett rendelni hozzá pár dolgot, hogy elkezdhessem szétbontani. Szóval jön a videó róla. Monitor, na igen. Ugye van Filword F5 Pro V4 monitorom, ez ugye a könnyű, kicsi, gimbalozni kamerára, anyámkínjára, és van a másik monitorom, ami le van basszva. Jelen például az a Symbol M7, az egy nagyon-nagyon király monitor, full fémházas, NIC cage mindennel, az is a Cineworker-től van, köszönjük szépen Borisnak. Yeah. Az egy nagyon-nagyon király monitor, én kifejezetten szeretem. Szép képe van, jó ráhúzni, SDI-os, HDMI-s, fémházas, meg lehet külső tápolni, MPF demival is lehet. Szép képe van, tök jó, egy rossz szó nem lehet rá. Ugye a head unitnak még mindig a DJI fagyit használom, szeretem, lehetne jobb is, lehetne egy Nucleus M vagy egy M2, vagy egy Nucleus N2, most próbáltam egyet, és a Rajnai Gabiét megnézegettem, és az nagyon-nagyon király volt, szóval hogy ez... Később elgondolkozunk rajta, jelen pillanatban a Smorig-es háztartás vagyunk. Csak a Smorig befejezte a gyártását az ő head unitjának, szóval magukra vessenek. És hát ugye utolsó tétel, amiről szerintem érdemes beszélgetni, amiket én napi szinten használom, az a táskák. Ugye nagy lowprós voltam, éveken keresztül csak lowpro táskám voltam, és minden másra köptem. Ez megváltozott ott, amikor már a harmadik Protacticon ment szarra. Ne felejtsük el, 100 000 forint darabja azoknak a táskáknak. Persze az elsőt cserélték, de utána vettem még egyet, és az is egy kalapfos volt. Aztán vettem egy Modern Lowpro-t, táskát, abban semmi hely nem volt, és milcekhez lett tervezve, és nem fértem el benne. Azt kinkeservesen eladtam. A nagy lóprómat, a nagy túra hátizsákom az ilyen ormótlan nagy volt, és bárhol menni nagyon-nagyon szar volt vele. Úgyhogy elengedtük a lowpro-t, és lett egy Manfrotto ProLight-nom, ami tök szép és tök jó, egészen addig, amíg fotóztucokat hurcibálsz magaddal. És onnantól kezdve, hogy nem fotóztuc van nálad, hanem nálad van a laptopod, nálad van a fotóztucod, beviszed a munkahelyedre a kajádat, és még az alzás rendelésedet is át akarod venni, onnantól használhatatlan az a táska. Úgyhogy ha minden jól megy, akkor még ebbe az évben Peak Design háztartás leszünk. Lesz egy Peak Design táskám. Volt nálam egy tesztelésen, nagyon tetszett, nagyon jó volt, shitpostoltam a tripontosokat, nem kaptam ingyen táskát, viszont nem is rendeltem meg a Peak Design táskámat, hanem úgy voltam vele, hogy végig gondolom még az év végét, hogy alakulnak a dolgok, és lehet, hogy veszek egyet. Tetszett, jó volt, kérdés az, hogy óriási szükségem van rá. Nem tudom, még nem döntöttem el, valószínűleg igen, nagyon-nagyon tetszik. Meglátjuk. Úgyhogy nagy valakban, ja, ennyi az utolsó évre, az év végére egy betervezett videóm. Még van nálam egy másik, egy objektív tesztelésen, annak fog kimenni először a videója. Ezt szerintem meghagyom az év legvégére, és január elején lehet, hogy még kijön egy decemberi vlog, de azt nem tudom. Van hozzá anyag, csak nem tudom, hogy mennyire fog összeállni. Úgyhogy ja.
Ha ezekkel a cuccokkal dolgozok jelen pillanatban, ha valakinek valami érdekes lehet, hogy beszélgessünk róla, akkor beszélgetünk róla. Még egy dolog maradt ki, transmitter, DJI SDR transmittert használok, megvettem, tetszett, jó. Ja igen, még a mikrofonon Boyát használok. Ez a Boya Mic 2, azt hiszem, Boya Mic 2, ez tök király, tök fullos. Nagyon szeretem. Megkaptam tesztelésre a Tripontól, hogy próbáljam ki, hogy milyen, és kipróbáltam, és azt mondtam, hogy kiszámlázhatjátok, nem adom vissza. És mondták, hogy jó, de úgy, kösz. Nagyon jó, nagyon király, pici, pöti, olyan, mint a DJI, még ide felbasztam, ilyen hanyag eleganciában, most nem volt kedve megkeresni hozzá a lavalier mikrofont, meg összeragasztószalagozni a melkasomat. Tök jó, belső rögzítés, anyám kínja, minden. Úgyhogy nagy vannak be, használunk még lámpákról esetleg érdemes, de annak nem tudom a nevét. Ez egy Falconize TX 2400. Ez egy izzó, ami itt van mögöttem. Lámpák, nem vagyok nagy lámpás ember. Kérdezték is, hogy online, mondtam, hogy nem értek a lámpákhoz. Vettem még egy csövet, de azt még Sir Oliver nem hozta át, azt holnap hozza be a munkahelyemre, úgyhogy ja, volt minden szar. Úgyhogy Alexa Klasszik, köszönöm szépen a figyelmet, találkozunk később. Csá!